Benned bíztam, de tőled vártam, keserű szívem szétigazán. Bonts ki a kedvem, bonts ki, lobogtasd, ha loványi arcom fényet teszünk. Símogasson meg balkányi bolyha, sápatag vérem, fesd meg pirosba. Éljen a hazám!
bocsátani. Ehhez fedezetre van szükség. A pénz azért kell, hogy megvédhessük hazánk szabadságát. Ezért, ha valakinek értéke van, adja át a gyűjtőknek. Csak nem piros csizmát akarsz rajta venni. Annyira sűrűs az a csizma. Nincs még hideg? De én akkor is kérem a 2 aranyat, amiért megszolgáltam. De én úgy egyeztem meg az éhenkorán szapáttal, hogy majd a 3. év végén megkapod a 3x2. Én akkor is kérem a 2 aranyat. Jól van, no? Nesze! Itt a 2 arany. De aztán fel is jut, de a kenyérre volt, azután más gazdánál keres. Édesanyám, hazajöttem! Csak nem hagytad el a De gazdádat! viszont itt a 2 arany, de az utamat is kiadtam. Jaj, Istenem, mi lesz már ezután? Mi lenne? Szabadság! Jaj, szegény főmnek, legalább mindig meg neked azt a csizmát! Adjon Isten a kedves családnak! Adjon Isten! Hallották kettek a kisbíró hirdetlénét? Azért jöttünk, hogy összegyűjtsük a Kossuth Bankó fedezetére. Ugyan vitathatnénk, én nincs terem, ha csak nem ezt az öreg zsebórát. Az öreg apámé volt, ő még úgy kapta katonakorát. Hát én mit adhatnék, lelkeim? Várjatok, csak itt van ez a rézmozsár. Hát, ha használt veszik a súltappát, öntessetek ebből is rád úgy, mint a többi rézmozsárból. Köszönjük az adományokat!